Ezt is be akartad hozni, ott volt már egy ekkora kosztarikai macseta, hát az úgy benn van az autóban, sosem lehet tudni, hogy miért kell. És akkor kicsit fölment benne a pumpa, hogy ezért nagyon fenéken leszünk billentve, úgyhogy visszakanyarodtam és mondtam, hogy bocs, van nálunk egy szamurájkard, szeretnék kitenni, mert ugye szemöldök csipászért szóltunk akkor ezért is. Onnan volt számítógép ventilátorod az esőerdő közepén. Most ha mindent elmondunk, senki nem fogja érni a következő előadásokra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Máté Bence világhírű magyar természetfotós lesz a mai vendégem. Egy kutatás szerint ő az itthon élő magyarok közül a világon a 9. legismertebb, és hát érthető módon, már látom is egyébként, nem annyira szereti a várost, úgyhogy elindulunk vele vidékre. Hello! Hello! Teljes menetfelszerelésben. Köszönjük, hogy valaki megállt. Ugye? Mert mióta stoppolsz itt, ugye? 22 másodperc. Utoljára mikor láttalak, és nem azt mondom, hogy találkoztunk, mert te a színpadon voltál egyedül egy nagy kivetítő előtt, én meg 2000 ember között ültem, és csak néztem tátott szájjal, hogy ez az ember, akit alapvetően egy magányos műfajt űz, a természetben vár és vár, sokszor napokig, hogy a színpadon olyan, mint egy stand-upos. Tehát, hogy így nagyon élted ezt az előadás szerepet, és tudom, hogy te ezt régóta csinálod, de én most jutottam először évelején, hogy megnézzelek, és hallottam, hogy hát figyeljetek, a Máté Bence nagyon jó előadó, de engem meglepett, hogy megy, tehát, hogy hahotázva röhögtünk, stb. Tehát, hogy valahogy ehhez is van érzéked, ami egy kicsit ellentmond annak, amit a természetfotózás közben csinálsz, nem? Az előadásoknak a múltja az nem olyan régre tekint vissza, mert én korábban szakmai előadásokat tartottam, és amikor az ember elkezd a blendéről beszélni, meg hogy milyen háttér, az mondjuk egy kívülállónak elég száraz tud lenni, és én ezt próbáltam úgy felöltöztetni, hogy a nagy közönség számára is érdekes legyen. És mivel elindítottuk a kiállítás turnét, úgy gondoltam, hogy ez az év úgyis arról fog szólni, akkor építsek fel egy olyan előadás sorozatot, ami inkább a közönségnek szól, és a sztorikat mutatja be, hogy hogyan tudtam eljutni kvázi pénz nélkül a világ egzotikus helyeire, ott hogyan álltam meg kapcsolatok nélkül a helyemet, és ezekből kiválogattam azokat a részeket, amik tanulságosak, meg hát leginkább poénosak, mert az ember, hogyha elmegy valahova leülni 2 órára egy székre, akkor azért vagy valami akusztikai élményben legyen része, vagy valami humor. De amúgy te gyerekként is szerettél így középpontjában lenni a társaságnak? Vagy inkább Úgy emlékszem, hogy nem. Nem? Azt tudom, hogy nagy felfedező voltál, meg azt mondta, az anyukád is nyilatkozta, meg te is, hogy mentél folyamatosan az állatok, növények tehát ki. De hogy milyen iskolás voltál te? Hogyha a tanáromat kérdezni, akkor azt mondanák, hogy elég rossz. Anyukád... Mond. Igen? Nem, mond. Mindig megtaláltam a kifogást, hogy miért ne kelljen bejárnom az iskolába, és mindig volt rá nyomós érv. Hát ugye volt a legegyszerűbb az orvosi igazolás, aztán volt a szülőigazolás, ami egy évben lehet 3 nap, de ez úgy eléggé karcsúnak bizonyult, és akkor részt vettem biológiai versenyeken direkt azért, hogy csak az iskolában ne kelljen bemennem, és mindig megtaláltam valami olyasmit, meg azért voltam idézőjelben rossz diák a legtöbb tanárom szempontjából, mert nagyon sok kérdést tettem fel. És ezeknek a kérdéseknek egy jó része arra irányult, hogy ezt nekünk most miért kell megtanulni. És mivel nem kaptam olyan releváns választ erre, amit el tudtam volna fogadni, ezért nagyon kevés tantárgy érdekelt. Nem annyira szereti a rendszer az ilyen diákokat itthon. Tehát, hogy a magyar oktatás az nem feltétlenül erről híres. Azért érdekes ez egyébként, amit mondasz, mert hogy neked a anyukád is, tehát hogy anyukád és apukád is pedagógus, és anyukád tanított is, nem? Meg apukám is tanított, és mindenki más is tanár, tehát most már öcsém is tanár. Öcséd is tanár. Engem kiélve a családi dinasztiában mindenki pedagógus, vagy óvónő, vagy általános középiskolai tanár. Nekem nem a tanulással vagy a tanítással volt a bajom, sőt én ezt gondolom az egyik legfontosabb dolognak, hanem a rendszernek a sorba beállításával. Tehát egy olyan érdeklődésű ember, aki nyitott mindenre, és szeret mindenfajta gyümölcsöt leszakítani, innen-onnan is érdeklődni, azt ez a rendszer nem olyan nagyon veszi be.
Hát igen, meg aki egy kicsit is más, azt is nehezen. Emiatt otthon is voltak gondok, mert ugye az mégis rosszul néz ki, hogyha a tanárbácsinak a kisfia az mondjuk 3-as tanuló, és hát hülye nem voltam, hogy ne lettem volna 5-ös, de mivel nem lett kész a házi, mivel már csak dacból is nem foglalkoztam annyira a kérdéssel, így elkezdett romlani elég erőteljesen az átlag, és ez akkor tetőzött, amikor középiskolában aztán kollégista lettem, és akkor azt teljes kontrollálatlan saját magam szerveztem az életemet, és az igazi diák élet az nekem a délutánban alakult ki, nem a délelőtti órákban, hanem a délutáni szervezésben. Ezzel együtt azért neked írtó nagy szerencséd van a szüleiddel. Én azt látom, hogy ők téged hagytak menni, és hagytak változó magatartással. Te tudod, tehát jó van, nem baj. Küzdöttünk. Hát gondolom, meg ráadásul úgy, hogy az öcséd az meg ráadásul ez a pedagógus típus, gondolom nagy volt a kontraszt, sok volt a bezzeg, biztos vagyok benne, de mégiscsak hagytak menni. Nem? Azért hagytak menni, mert mellette én mindig mellé tudtam rakni valamit. Tehát volt valami olyan teljesítményem az iskolán kívüli, és ezzel szerintem kompromisszumot kötöttek, de azért én még általános iskolában is úgy féltem attól, hogy mit fognak annak szólni, hogy most kaptam egy rossz egyet, meg ott nyomás volt, hogy nekem 5-ösnek kell lennem, és jó középiskolába nyerjek felvétel, és nem merült fel kérdésként, hogy ne járjak mondjuk egyetemre. Ez nem volt így téma, ezt én dobtam fel így mi lenne, ha nem? Mi lenne, ha nem, és akkor azért édesapámnak a szúrós tekintetére emlékszem, hogy ez nem opció, de végül is nyertem. Végül nem, hát fölvettek, de nem. Igen, hát már a középiskola is úgy telt, hogy magántanulóként tanulgattam az utolsó évet. Hát jó, de az meg már azért telt úgy, mert ott már volt egy kézzelfogható siker, amit mellé lehetett rakni, nem? Tehát akkor 17 évesen volt ez az első, amikor Londonba mentél átvenni a díjat, ugye? Azután, hogy szerencsés helyre születtem, mert a szüleim azok nem nyomtak el, és nem érvényesítették a saját akaratukat. A másik legnagyobb szerencse az volt, hogy elkezdtem egy olyan dologgal foglalkozni, ami engem nagyon-nagyon érdekelt, és teljesen véletlenül fölépült köré egy életstílus, és még korábban természetfotózásból senki nem tudott megélni. Én ezt kitűztem célul, hogy én ezzel szeretnék foglalkozni. Azt nem mondom, hogy ebből fogok megélni, 15 éves koromban. Mert akkor nem nagyon lehetett ezt értelmezni, hogy mit jelent az, hogy te csinálsz képeket és eladod, és majd akkor azért kapsz pénzt, és akkor abból majd fogsz tudni vásárolni felszerelést. Ennél sokkal több rétűbb lett, mert elkezdtem foglalkozni természetfotós turizmussal, és annak a legnagyobb haszna az nem anyagi haszon lett, hanem egy óriási kapcsolati tőke, mert nagyon érdekes foglalkozású, érdeklődésű emberek jelentek meg nálam használni a leseimet, és utána évekkel később, amikor bármilyen kérdésem volt, akár építőiparból, oktatásról, vagy az autógyártásról, akkor emlékeztem, hogy igen, ennek az autógyárnak az egyik középvezetője volt nálam, mert ezeket én úgy statisztikát írtam, gyűjtöttem a telefonszámokat, és amikor én szerettem volna létrehozni valamit, vagy valamilyen eredményt produkálni, vagy csak bármilyen kérdésem volt egy szakmába, akkor nagyon komoly emberekhez tudtam fordulni. És amikor az ő segítségük által aztán létrejött egy újabb produktum, akkor erre ők büszkék voltak, és kialakult egy nagyon jó kapcsolat, ami a fotózás keretein már túlmutatott. Hát igen, de azért ehhez, még akkor is, hogyha most legutóbb a Forbes magazin címlapján láttal a kedves Bence, az milyen érzés volt például? Amikor felhívott a szerkesztő az idei év elején, hogy ebbe a magazinba szeretne szerepeltetni, akkor én emlékeztem, hogy hát itt a leggazdagabb emberek mindig a gazdaságok, ki mennyi pénzt keres, meg milyen franchise rendszert, meg vállalatot épített fel, és én visszakérdeztem, hogy ennek valóban ebben a magazinban van helye, és azt mondta, hogy hát nem csak pénzre lehet a csúcsra jutni, és ők szeretnék az én sztorimat leírni. Gondolkoztam rajta egy picit, és utána visszahívtam, hogy ne haragudjon, de nem vállalom, mert ez nem az én komfortzónám, hogy egy ilyen magazinba úgyis el fogja terelni abba az irányba, hogy hogyan lehet ebből egy sikersztorit, egy pénzt csinálni. És utána visszahívott az egyik szerkesztő, és megkérdezte, hogy igazán engem mi érdekel. És mondtam, hogy azok után, hogy tudjuk, hogy milyen díjak, meg milyen fotók készültek, meg minden szép és jó, én most arra szeretnék koncentrálni, hogy oktatás és környezetvédelem. És hogyha ezen a vonalon valamit meg tudunk pendíteni, akkor benne vagyok a történetben.
És jó néhány nap után visszahívott, hogy jó, akkor jön velem, és több napot rá fog szánni, és kijön a sárba, és megnéz, hogy valójában miket csinálunk, milyen célok vannak, és utólag, ahogy visszaolvastam, szerintem elérte a célját, és nem bántam meg, hogy erre igent mondtam. Most rajtad van az, hogy bencemate.com. Csak ilyen ruhám van. Hát figyelj, az milyen rossz már, hogy valakinek csak olyan márkázott ruhája van, amin a saját neve van. Tehát hogy azért az úgy, tehát hogy itt épül egy márka, amit használsz tudatosan bizonyos ügyek képviseletére. Tehát, hogy valamiféle üzleti, ez is üzlet, és a szó legmemesebb értelmében mondom, és valamiféle üzleti érzéked mégiscsak van, még akkor is, hogyha ebbe a bizonyos Forbes cikkben azt írták, hogy az anti-üzletember. Közlekedési esemény, helyszín. Hát kanyarodjunk vissza eléggé hátra, mondjuk 15 évet, ja. Amikor az nem volt szempont, hogy mi történik a környezetemmel, nem igazán gondolkodtam a saját önös érdekeimen kívül, vagy maximum nagyon felületesen, és én rengeteget köszönhettem a közegnek, amiben fölnőttem, és azon kívül is a természetnek. Tehát mindez, ami vagyok, azt annak köszönhetem, hogy még ilyen gazdag élővilágunk van, még ennyi csoda van Magyarországon és a Föld egyéb tájain. És az 25 éves lehettem, amikor az ilyen zsigerből jött, hogy ebben sokkal több létezik, mint hogy én kijárjak, ellessem ezeket a pillanatokat, lefotózom, utána publikáljam, mert az az érték, amit itt egy autópálya kivezető mellett meg lehet találni, az egészen elképesztő. A Kárpát-medencében több mint 40 000 féle állatfaj él. Ezeket csak azért tudom, mert én is utána érdeklődtem, és olyan típusú emberekkel vagyok kapcsolatban, akik ezt magasabb szinten űzik. És az ember, amikor megfordítja az állatkertet, és nem ő megy oda megnézni egy élőlényt, ami benn van egy ketrecben, hanem kimegy, akár csak leül itt a villanyosztop szélében, mondjuk itt az akusztika nem túl jó, menjen a kerítésen kívül, és ő megvárja, hogy hozzájöjjenek az élőlények, ez a rovaroktól, a lepkék, szitakötők, mindenfajta emlős madáron keresztül bármi lehet, akkor az egy olyan töltöttséget okoz, legalábbis bennem, de úgy vettem észre, hogy az embereknek a nagy többségében szintén ez mondható el, hogy ezért kötelező, hogy ezért tegyünk meg mindent, hogy ezt az utókor is ugyanígy átélhesse. És az a mai kornak egy olyan problémája, amit az emberek soha nem gondoltak volna, hogy mi, mint a legsikeresebb faj, annyira el tudjuk nyomni a többi fajt, hogy fajokat ellehetetlenítünk, és annyira a puszta létünkkel tönkretesszük a környezetet, hogy erre oda kell figyelni. És ez most egy társadalmi nyomás és egy igény, és az emberek szeretnének tenni ebbe az irányba, de nem nagyon van útmutatás, hogy mit tehetsz. Hát mi is most azért itt egy autópályán jövünk, este gondolom meleg vízbe fürödtél, annak energiát kell előállítani, bármit csinálsz, ha étkezel. Nem, tehát én nem vagyok az a csak salátát evő és remeteként kint élő ember. Te is eszel húst, vörös húst eszek húst, de magát a hús feldolgozását, a vadászatot azt már inkább kerülöm, bár 10 éves koromban még az is érdekelt. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos közös nemzetközi érdek, és hogyha minél több ember foglalkozik ezzel, hogy ezt az igényt felkeltse a társadalomba, akkor érhetünk el eredményeket. Mert az odavezető utat azt senki nem tudja. Tehát lehet mondani, hogy gyűjtsünk szelektíven hulladékot, csökkentsük az energiafelhasználást, de igazán nincsen erre még kiforrott recept. Most keletkezik egy igény, amire szerintem a vírushelyzet az még egy löketet adott, és ezt az igényt nagyon remélem, hogy már nem csak ilyen egyéni partizánok fogják kihasználni, hanem be fog menni a köztudatba, esetleg a politikába, és olyan helyeket is be tud járni, amikor már én azt gondolom, hogy az oktatás után a második legfontosabb történet most az a környezetvédelem, és ebben mindent bele tartozik, és utána jön az összes többi. Mondjuk, ha nézzük egy várost, ugye ott a városban az a közlekedésben a probléma, hogy kialakult 300-400-500 évvel ezelőtt, hogy hova teszik az ingatlanokat, a házakat. Azok ott vannak, azt nem tudják elhúzni arrébb, és ehhez megfelelően meghagytak egy valamekkora sávot, hogy ott tudjanak közlekedni, akkor lovaskocsival gyalog, majd fejlődött a technika, nem lett elég az út, és most inkább az autókért van egy olyan közeg, amit városnak nevezünk, nem férünk el, és igazából nem nagyon van jó megoldás. És akkor próbálnak mindenfajta lehetőséget, hogy járjon az ember biciklivel, nem tudom, legyen ingyenes, vagy drága, vagy lehetetlen a parkolás. Ha az igény felmerül, akkor azt nagyon könnyű megetetni.
és az igénynek kell először mindenkinek elgondolkodni abba, hogy hogyan tudja a saját életét úgy megváltoztatni, hogy azzal minél kevesebb negatív hatása legyen az őt körülvevő közegre, és ez most a globalizációban ugye gyakorlatilag a bolygót jelenti, hiszen azt mondod, hogy te mondjuk vegetáriánus vagy, tételezzük fel, az az ananász, amit te otthon elnyomogsz, azért Kosztarikában esőerdőket gyújtanak fel és írtanak ki. Úgyhogy nagyon, nagyon nehezen megfogható, és én nem nagyon szeretem ezt a szót használni, hogy mit kell csinálni, mert ez az egész ez egy kísérlet. És azt látjuk, hogy ez most nem jósült el. Mert az elején, mikor elkezdtünk abba gondolkodni, hogy hogyan legyen jó az életünk, akkor elkezdtük fejleszteni az autókat, az energiatermelést, volt benne nukleáris, volt benne természetközelibb, mindenfajta megoldás, és a negatív hatásait, azokat csak sokkal később, évtizedek múlva vettük észre. És annyira átalakítottuk a közeget, hogy most már ebből nem lehet csak így kilépni. Hát nem megoldás az, hogy te most holnaptól vegetáriánus leszel, az a megoldás, hogy keresed ezt az utat, és azt mondod, hogy hát azért szeretsz húsfogyasztani, de mondjuk nem eszem minden nap marhúst, hanem mondjuk váltasz a csirkére. Mert tudod, hogy annak a szén-dioxid kibocsátása az kisebb. És én ezeket a dolgokat, amikor ilyen dolgokról beszélek, akkor próbálom azért annyira leegyszerűsíteni, hogy nagyon széles spektrumban mozgok a nagyon egyszerű embertől a vezetőig, és szerintem akkor lehet jól eladni valamit, hogyha ezt bárki egyszerűen meg tudja érteni. És hogyha ezt úgy el tudod nekik adni, hogy érezzék ennek a fontosságát, akkor van esély abból, hogy el tudunk indulni egy irányba. Mert hogyha most lezárunk egy utat, és mindenki járjon biciklivel, akkor köpködni fognak arra, aki ezt kitalálta, mert nem lehet parkolni. Tehát valahogy az igényt szeretném felkelteni, és én azt gondolom, hogy a pozitív dolgokkal, a természetnek a szépségével, olyan aktivitásokkal, ami a természetben zajlik, az lehet a kutyasétáltatástól a biciklizésig bármi, ami kint zajlik, akkor érezed, hogy ennek mekkora fontossága van, és utána, amikor az életedben döntéseket hozol, hogy milyen házat építesz, hogyan használsz energiát, melyik energiafelhasználást választod, hogyan közlekedsz, mennyire szerveded össze azt, hogy beugrasz egy autóba és elmegyek ide-oda-amoda, vagy inkább azt mondod, hogy összeszervezed és logikusan körbemész. Az a szerencsé, hogy minden egy irányba mutat. Tehát az is, ha ezt jól logisztikával jól összerakod, az neked olcsóbb, több időd megmarad másra, ami nem feltétlenül a szükséges rossz, és hogyha ezt tudatosan csinálod, akkor van esély, hogy ez, ami most itt körülöttünk van, ez az utókor számra is megmarad. És szerintem ez mindenkinek a felelőssége. Ma Magyarországon a legnagyobb turisztikai látványosság a budapesti állatkert. 1.300.000 ember vásárol jegyet azért, hogy bemenjen megnézni a ketrecbe egy élőlényt. Tehát az igény az megvan rá, hogy ezt a csodát lássa, mert ez ösztönös, ez minden emberben megvan. Tízezredeken keresztül vadásztunk, kint voltunk a terepen, és a természettel közvetlen közelségbe folytattuk az életünket. Most ettől teljesen eltávolodtunk, és ennek szerintem egészségügyi kockázata is van, meg én azt látom egy városlakó emberen, amikor kijön hozzánk, és én Tanyán lakom, 5 kilométerre van a legközelebbi település, hogy teljesen kivirágzik a csönd, a nyugalom miatt, amit a természet áraszt, amit mi egyébként tönkreteszünk. És én most azzal foglalkozom, hogy nem csak ezeket a pillanatokat elkapom, hanem például a Tanyám, ahol lakom, azonnak a közvetlen környezetében levő szántóföldeket megvásároltam, és azokat próbálom olyan módon visszaalakítani természetes élőhelyé, hogy az a közeg, ami engem körülvesz, az hozzájáruljon ehhez az egész feelinghez, hogy én egy igazi jó Tanyán lakok, harmóniában a természettel. Mesélj nekem az űrgeidről, hányan vannak most? Ha már visszaalakítjuk. Elvesztettem a számolást, és nem mutatok videót, mert most nem, mert meg kell figyelnem kell. Én veszélybe érezném magam, hogyha arra koncentrálsz. De az űrge például egy nagyon jó marketingelhető állat, mert szőrös, pici, cuki, és amikor elérted 5 év alatt azt, hogy a tenyeredből eszik, de nem úgy, hogy a magot tartod a tenyedbe és odajön, hanem fogom a répát, odajön, elkezdi nyomogni, így rá sétáltatom a tenyerén, majd így fölemelem. Ezt egy olyan vadállattal, ami amikor a telepítés zajlott, akkor mondjuk 80 méterről ugrott le a föld alá, amikor észrevett bennünket, ez egy óriási kincs. És erről van videód?
Akkor majd ezt itt lehet, hogy megmutatjuk, jó? Ide bevágjuk. És ez ugye természetvédelmi szempontból nem egy óriási dolog, bár az űrge fokozottan védett, és nagyon sok helyről eltűnt. Ugye ezt a szót mindenki ismeri, hogy űrge. Valaki emberre használja, de egyébként ez egy őshonos magyar élőlénynek a magyar neve. Szinte eltűnt az országból, ilyen mozaikosan egy-két ponton van még, és mi próbáltunk ez ellen picit dolgozni. Elsősorban azért, hogy az a terület, amit próbálok visszavadítani, minél változatosabb ökoszisztémával rendelkezzen. Utána olvastam, megnéztem, hogy mások hogy csinálják, beszéltem a szakikkel, nemzeti parkokkal, elolvastam az űrgének az önéletrajzát, és utána a Nemzeti Park asszisztálásával oda telepítettünk erre a volt szántóföldre 156 darab állatot. Hát ezt mondjuk el, hogy honnan érkeztek az állatok. Budapesti Ferihegyről. És mondjuk el azt, hogy ott mi történt, amikor összegyűjtöttétek őket, mert én azt hallom egy haverottól, hogy ott kicsit úgy szabadjára, tehát jöttetek, mentetek, kerestétek az ennyire utánam kémkedtél? Bizony, mindent tudok. És hogy volt ez? Mesél? Időtávlatában lehet, hogy már pozitívak voltak, de ott volt egy-két nehéz pillanat, mert amikor bemegy a repülőtér területére, kocsival, ugyanúgy átszkennelnek minden body search-et, amit el tudsz képzelni, és ugye le kell adni egy listát, hogy miket szeretnénk bevinni. Ülgecsapda, ketrecek, nem tudom, répa, minden volt egy lista. És már bementünk a teljes átvizsgáláson, és a barátom, aki itt ült mellettem, azt mondja, hogy te ezt is be akartad hozni, ott volt mellettem egy ekkora kosztarikai macseta, hát az úgy benn van az autóban, és most lehet tudni, hogy miért kell. És akkor kicsit fölment benne a pumpa, hogy ezért nagyon fenéken leszünk billentve, úgyhogy visszakanyarodtam, és mondtam, hogy bocs, van nálunk egy szamuráj kard, szeretnék kitenni, mert ugye szemöldök csipaszért szóltunk akkor ezért is. Úgyhogy ott volt egy nem annyira osztatlan siker, amikor ezt a tevékenységet végeztük, de végül is a két kifutópálya közül az egyiket azért zárták le, hogy annak környezetében még össze tudjunk fogni minél több űrgét, ami azért nagyon kellemetlen, hogy ott van, mert arra bemennek a ragadozó állatok, a róka, biztos, aki ment már repülővel, gyakran lát a kifutópálya környékén az rókákat, az egy nagyon nyugodt ember által kevésbé zavart terület Budapest mellett, ahol a ragadozó madarak, a ragadozó emlősök bejárnak, űrgét, zsákmányok. Ami nem annyira jó mondjuk a repülő és mondjuk egy ilyen Boeing hajtóműbe, ahogy így bemegy egy egerészőív, az senkinek sem annyira kedvező, és ezért onnan az állatokat el kellene telepíteni. Na most hát ezt azért szakmai szempontból nehezen lehet értelmezni, mert úgyse tudod onnan eltelepíteni, annyira jó a közeg, hogy mindig vissza fog menni. De egy ilyen űrgetelepítés az természetvédelmi szempontból nem akkora truváj, mert egy nagyon pici pont, viszont hogyha ott az űrgék jól érzik magukat, akkor utána onnan el tudnak terjedni olyan helyekre, ahova egyébként mondjuk 50 év alatt tudod volna a Ferihegyről visszatelepülni. És ezért ez egy nagyon jól ellátható dolog, mert szép és az emberek szeretik, de azért természetvédelmi szempontból az igazi eredmény az az élőhely létrehozás. Ez lehet egy, mint ahogy én csinálom egy szántóföldi területen, de lehet egy pici kertesházba, amikor a apuka a gyerekével összeeszkábel egy madárodót, azt kiteszi a megfelelő helyre, abba belefészkel egy cinege, látják, hogy gyűjti a fészekanyagot, aztán megnézik, hogy hány tojást rakott le, azt kikölti, esetleg beletesznek egy webkamerát, látja, hogy növekednek a fiatalok, és utána olyan viselkedéseket is észrevehet, amikre nem is gondol, hogy ezek az állatok hogy kommunikálnak egymással, különböző fajok, és ez egy annyira különleges élmény, én szerintem szinte mindenki számára, akit egy picit is érdekel a természettel való kapcsolat, hogy ez megfizethetetlen. Mert amúgy azt mondják rólad a kollégáid, hogy Velük is beszéltél? Mindenkivel beszéltünk. Körbelőttünk. Vigyáznom kell. Mert hogy az ember óhatatlanul, amikor egy ilyen világhíres magyarral beszélget, akkor óhatatlanul keresi a titkát, és ez ilyen sablonos megközelítés, hogy mi lehet a titok, és közben nagyon sokszor nincs titok, ezt akarom mondani. És azt mondják rólad, hogy igazából persze elvitathatatlan a tehetség, az, hogy értesz a technikát, az jól használod, jól tudsz perspektívát váltani, és a többi, ami mondjuk nyilván egy fotográfusnak meg, de most ne röhögsz. Szar hallgatni, hogyha dicsérnek? Vagy mi van?
Hát ez belülről nekem annyira egyszerűnek tűnik, tehát annyira egyszerű az élet, hogyha jól viselkedsz másokkal, akkor ők is úgy fognak veled. Na igen, de ez a természet, akkor ez visszahat. de ez teljesen oké, de nem, várj, hagyd mondjam el. Tehát azt mondják rólad, hogy igazából a tervezés része az, amit te világbajnoki szinten csinálsz. Tehát, hogy nincs még egy egykora fanatikus, aki ennyi időt és precizitást és pontosságot belerak abba, hogy megtervezzen egy-egy fotós projektet. Szerintem ezt meg félreértelmezik. Na. Nem tudom, kollégáim mondták ezt, vagy többen más. mondták ezt. Egyrészt én ezt az utat, ezt imádom. Tehát én az a fajta házépítő vagyok, aki nem azért épít egy házat, hogy utána benne lakjon és hátadőjön szivarról a kezébe, hogy milyen jó, hogy kész van, hanem azt az utat élvezem, amíg megismerhetem, hogy egy-egy technikai innováció hogyan jön létre, hogy gyártják le azt a csövet a gyárba. Magyarországon annyi agy van, hogy elképesztő. Tehát én, mivel az építőiparban dolgozom egy jó néhány éve, lesek tekintetében itt a fém, a kő, a famunkától kezdve minden van, és én úgy állok hozzá egy ilyen kérdéshez, hogy visszafejtem a csírájáig, hogy honnan származik az anyag, és hogy áll össze az a dolog, amit én szeretnék használni. Ez azért nagyon fontos, mert akkor kérdéseket tudsz feltenni, amit ugye az iskolában nem lehetett. És kérdéseket tudsz feltenni, akkor van lehetőséget fejlődni, mert akkor meg tudod fogalmazni, hogy lehetne másként is csinálni. Ezzel azért nagyon nehéz az embernek megállni a helyét, mert ezt nem csak a tanároknak a jó része nem szereti, hanem az emberek úgy, akik végezik a munkákat a napi rutinban, sem szeretik, hiszen akkor kibillented őket a komfortzónájukból. Én meg ezt imádom, nem az, hogy kibillentem és komforton kívül lesznek, hanem az, hogy új kapukat lehet kinyitni. És ehhez az kell, hogy elmenjél a gyárba, és megnézd, hogy készül a szőnyeg, hogy készül az autó, miből lesz a cserebogár, és utána teljesen más nekiállni egy ilyen projektnek, és az előkészület semmilyen negatív töltetet nem tartalmaz, mert az előkészület a legizgalmasabb része. Aha. És amikor erről beszélnek, akkor nem tudják úgy megfogalmazni, hogy ebből érezhető legyen az, hogy elkészül egy fotó, ez csak ahogy megettük a desszertől a habot. Tehát akkor te jobban szeretsz előkészíteni egy fotózást, mint magát? Emberekkel együttműködni, megismerni őket, létrehozni egy eszközt, ami utána majd tud valamit, és az hozzávezet egy kép elkészítéséhez, vagy a környezetvédelemhez, vagy ez egy annyira megunhatatlanul izgalmas dolog, hogy most is már alig várom, hogy folytathassam hétvégén az agyalást, és hogy ezt meg tudom fűszerezni azzal, hogy most beülhettem ebbe az autóba, ami számomra azért érdekes, mert akik voltak már külföldön múzeumosabb ideig, azok tudják azt az érzést, hogy milyen az, amikor kapsz egy kis magyar fűszert, és úgy küldenek neked postán valami kis magyar szalámit, vagy látsz valami magyar dolgot, és amikor egy néhány év ezelőtt Dél-Afrikában voltam, akkor ráérés időmben YouTube-oztam össze-vissza, és akkor bejött a műsor, itt volt egy ürevény. Igen, láttam. Bejött a műsorod, és ott találtam benne ismerőst. Na, a Gundinak a beszélgetését. Hát mondom, nagyon jó, én itt ismerem, és tetszik ez a műfaj, és most ugye beülhettem én ebbe a székbe. Ez egy teljesen szürreális dolog, mert hát ez ugyanolyan, mint hogy én az Attenborough filmeken nevelkedtem, és akkor tátott szájon néztem, hogy mik vannak a világban, és felkeltett a vágyat, hogy elutazzak, megnézzem, foglalkozzak vele. Ezek azóta is VHS-en ott vannak szépen bestokizva, most már elérhetőek HD verzióba is le lehet őket tölteni. És 15 év után, mikor ott volt maga Attenborough előttem, és én kezet foghattam vele, és beszélgethettem vele, hát ez nem tudom, ez olyan, mint valaki elkezd gokartozni, és utána ott van Alonso, és beszélgethet vele. Tehát ennél nincs följebb. Tehát megadom mindig az improvizálásnak a lehetőségét, hogy amikor az élet ad egy lehetőséget, hogyha az egy SMS-en múlik, neked azt hiszem küldtem egy SMS-t, hogy szívesen meghívok az előadásomra, akkor miért ne? De most már érzem, hogy miért. Onnantól az élet ezt majd meg fogja oldani. Természetesen ilyen szándékkal küldtem. Biztos vagyok benne most, hogy hallgatlak. Műsor, és gondoltam, hogy ha esetleg át tudok csábítani egy előadásra, akkor te majd eldöntöd, hogy van-e ez annyira érdekes, hogy beszélgessünk róla, vagy nincs. Itt ülünk.
Látod? Kellett hozzá egy kocsi, ami el is visz vidékre. A fotózásnak mégiscsak értem, hogy mondod, hogy az előkészítés is, ugye az odavezető út, és az agyalás, és amit ugye mondanak a szüleid, hogy nem tudom, 15-ször mondtad naponta, hogy apa, van egy ötletem gyerekkorodban. Ez az, ami is van. Na és akkor kinek mondod? Mert most nem apának mondod. A kollégáknak. Aha. De szerencsére olyan embereket sikerült magam köré csoportosítani, akiknek szintén van egy ötletük. Aha. Ötlet kavalkád van. Na, de hogy én ezt értem, hogy de azért mégiscsak a világhírt a kattintás hozta el az, ami út akkor következik, amikor ez az út egyszer csak ott van, hogy akkor most ebből mi lesz. És az érdekelne most itt elsősorban, hogy azok a bizonyos, tehát például az előadásodon mesélted a hangyásképnek a történetét. Amikor gondolsz? Hogy? A csipeszesre. Igen, annak a történetét, amikor egy picikét meg kellett segíteni a környezetet, a természetet, az állatokat abban, hogy az a kép úgy készüljön el. És érdekel, hogy meddig lehet belenyúlni szerinted, hol van az a határ, és ezt hogy érzi az ember olyan szintű fotográfusként, mint te, hogy meddig lehet szélgéppel egy picit megküldeni a leveleket, hogy úgy, hogy majd itt is megmutatjuk. Ezt a kérdést igen, mert ez egy érdekes, akár egy picit erkölcsi oldala is van, tudod, hogy meddig lehet belenyúlni, és meddig nem. És nem tudok rá úgy válaszolni, hogy ez a szabály. Inkább egy érzést tudok közvetíteni, hogy én szeretnék igaz képeket bemutatni, olyan jeleneteket eljutatni a közönséghez, amik igazak. Tehát amikor azt látod, és elgondolkodsz azon, hogy ez hogy készülhetett, mi van a képen, akkor nem mutat a kép mást, mint ami. Nagyjából ennyi. Egy ilyen pályázati írásba ennyit tennék bele, és utána ezt dekára kimérve elkezdik megfogalmazni, hogy mennyit lehet húzni a kontraszton, az érességgel, mennyit lehet levágni, de igazából mindenki ugyanazt szeretné, csak nem tudják egyszerűen megfogalmazni, egy-két kivételtől eltekintve azt, hogy azt szeretnénk, hogyha egyszer egy madár volt a képen, akkor ne tegye már oda mellé még egyet. Igen, ez már az utómunkára is a képről, akkor ne retusált hozzá, hogy ott egyébként volt a terepen, hanem ez a munka szóljon arról, hogy te a valóságot mutasd be, és ezeket a sztorikat én a kezdetektől fogva azért publikálom, hogy ne legyen akkora kételj, hogy itt ebben most mennyi Photoshop, meg mennyi beavatkozás van, mert ez nézőpont kérdése. Van benne Photoshop, ugye 100% Photoshop, mert a Photoshopban feldolgozom a képet, ami az érességet, a zajmentességet, az igazán jó feketéjét emeli ki. A színeket én próbálom olyan színvilágúra állítani, amilyen a terepen lehetett. Ez a hangyás kép, csak hogyha nem tudom, megmutathatjuk majd itt? Persze. Jó, na akkor majd most látják. Tehát ez úgy mennek egy fa ágon, ha jól emlékszem. Igen. Ez Costa Rica? Costa Rica. Levélrágó hangyák? Vágó hangyák, különböző színű levéldarabokkal a kezükben. Most arra elég sok rásegítés volt, mert én ezt a fotók ötletét, azt a természet produkálja. Igen, megfigyelsz. Terepen nyitott szemmel járok, a fordított állatkertbe is nézem, hogy mik vannak, és aztán fotográfiailag beindul a fantáziám, hogy ezt hogy tudnám megörökíteni. Mert ott az adott szél, az időjárás, a napsütés, a háttér, a perspektíva semmi nem megfelelő. Én láttam azt a jelenetet, és hogy elképzelem, hogy ez fotóban hogy néz neki. És én láttam azt, hogy a lodgyunk, annak a hotelnek az udvara az esőerdő szélén, ahol én laktam fél évig, oda bejárnak a hangyák, és nem csak a leveleket, hanem a virágszirmokat is elviszik. És akkor próbáltam utána járni, hogy hol működnek, hol van nagyobb eséllyel, hol tudnám ezt a jelenetet elcsípni, de láttam, hogy annyira esélytelen, mert annyi minden kellene hozzá, hogy hozzá egy piros színű levélszirmot, vagy virágszirmot, ez még nagyon kevés lesz hozzá, mert ferdén fog menni, nem lesz mellette pont úgy egy másik, vagy takarásba lesz, és kitaláltam azt, hogy de hát én ezeket a hangyákat rá tudom már bírni, hogy sorba menjenek. Még nagyon egyszerű fizikai segítséggel betettem egy számítógép ventilátort az ág alá, és amikor a hangya szegény ferdén érkezett, akkor én föltessékeltem ezzel a széllel az ág tetejére. Bocsánat, állj! Honnan volt számítógép ventilátorod az esőerdő közepén? Most ha mindent elmondunk, senki nem fogja érdekelni az előadásokra. Jó, hát, menjetek el az előadásra. Kell hozzá
megfelelő kommunikációs készség, mert amikor előállsz azzal egy őserdei hotelbe, ahol olyan számítógépen vezetik az egész éves könyvelést, ami nagyjából a Commodore 64 után van egyel, és azt mondod, hogy ennek a számítógép ventilátorát szeretnéd kicsavarozni, akkor az nem mindig tapsolnak, hogy persze, vigyed nyugodtan, ezt megfelelően tálalni kell. A lényeg, hogy egy számítógépből kiszereltem, oda vittem, nem működött, meg kellett hozzá, hogy a tápegységet kellett, egy akkumulátor, azt kiszereltem a hotelnek a terepjárójából, hogy éjszaka úgy használják, és akkor ezzel a trükkel 100-szoros lett az esélyem. Én még mindig oda kellett feküdni, foglalkozni vele, kitalálni a minden körülményt, de így az esélyem az szerintem legalább 100-szorosára ugrott, hogy én képes leszek ezt lefotózni. És a képeknek nagy részéről ez elmondható, hogy ez egy ilyen oda-vissza játék, hogy én picit ingerlem a környezetet, pozitív értelemben, hogy valamit végezzen el, amit én korábban láttam, de nem ott és akkor, ahol ő szeretné, hanem ott és akkor, ahol én szeretném. Világos, tehát hogy ez belefér, és akkor van egy határ, amit érdi, akkor ez egy belső... Nincs szabály, ezt mindenki döntse el saját maga. Aha. Én nem rakok összeképeket, nem veszek el belőle. Amikor elkészíti a fényképezőgép, akkor a megfelelő kivágást azt lehet, hogy utólag módosítom, mert nem tökéletes, le kell róla vágni. Jó, ez világos, igen. A színeket próbálom a természetes hatásúra állítani, minél jobban élesíteni, hiszen ott a terepen éles volt, én úgy láttam, hogy tökéletesen éles, hogyha ez technikailag nem sikerült, akkor megvannak a technikai eszközök, hogy ezen egy picit lehet segíteni. Ez olyan, amikor nagyon szép egy hölgy, az úgy smink nélkül is szép, de kicsit még magára kell egy-két dolgot, akkor még szebb lesz. De attól még az egy igazi arc, meg egy igazi tekintet, mert a tekintetét, ami az értelem, ami sugárzik belőle, azt nem fogja tudni kisminkelni. Tehát a valóság az nehezen lehet elrejteni. Jó van, te hoztad fel a nőket, akkor most ezen a ponton meg fogom kérdezni, hogy amellett, ahogy te élsz, oda hogy fér bele az, hogy magánéleted legyen? Szervezés kérdése. Ez akkor belefér. Bele. Jó van. És hogy éled meg te ezt a világ sikerességet? Tehát azt, hogy 1 millióan megnézik a kiállításodat, azt, hogy Szegeden 2000 ember összegyűlik, amikor átveszed amikor kiállítás megnyitó van, és a polgármester átadja az emlékérmet, az, hogy 10 polgár vagy, az, hogy ilyen-olyan listákon, hogy tényleg, tehát hogy ez te hova teszed? Az elején zavart, de rájöttem, hogy ez egy nagyon jó fegyver, aminek a csövét nagyon jó irányba lehet tartani. És hogyha elismerik a munkámat és hallgatnak arra, amit mondok, és hitelesnek gondolják, akkor amikor szeretnék valamit elérni, jelen esetben, amivel a beszélgetés indult, hogy a természetvédelem javára fordítani ezt a fegyvert, akkor ezt megtehetem. És ez az eszközhöz tudok nyúlni, vagy nem tudok nyúlni, ezt később el tudom dönteni, de az a kompromisszum, amit ezért kötni kell, az abszolút jó befektetés, és megéri, mert időben nagyon kevés, és előrehaladásban meg nagyon sok. Amikor te megfogalmaztad magadnak 11 nehány évesen, hogy te természetfotózásból akarsz megélni, ami akkor még egy ilyen nagyon gonzó dolog volt, és egyszerűen tényleg nem volt rá nagyon precedens itthon, meg pláne, akkor az megfordult a fejedbe, hogy lehet, hogy ezzel majd világhír is jár? Hát egyáltalán nem. Hát az volt, amikor idősebbeknél tájékozottam, és mondták, hogy mennyire szerettek, hogy gyerekek lenni, meg diáknak, hát a kolászos évek meg mennyire jó volt, hát mondom, hogy ha ez volt a jó, akkor én fölkötöm magam a következő fára a suli után, mert ennél rosszabb nem lehet. Úgyhogy azt mondom, tudtam, hogy ezt nem akarom, tehát nekem az nem fog működni, hogy én bemegyek egy munkahelyre reggel 8-kor, és délután 4-kor úgy hagyom ott, hogy nem érdekel, hogy mit hagyok magam mögött, mert az utána való időszak az motivál. Igazán, de nem is tudom, hogy lehet úgy dolgozni, hogy az, amit kiadsz a kezed közül, és mindenki, aki taxisofőr, mind valamihez hozzájárul, mind valamit létrehoz, hogy ez a munka, ha nem érdekel, akkor úgy nagyon nehéz boldog életet kovácsolni. És én ezzel szerencsés voltam, hogy nyitott voltam mindenre, főleg ami környezeti témák, állatok, és így megtaláltuk egymást ezzel a dologgal, és azt mondták, hogy természetfotózásban nem lehet megélni. Hát, ha azt mondom, hogy természetfotók eladásából nem lehet megélni, az igaz, de egy ilyen kapcsolati tőkével, egy ilyen lehetőségekkel mindenhonnan le lehet szakítani valamit, és akár az egy megélhetést is tud biztosítani, ami azért jó, mert nem kell azért dolgoznod, hogy
keressél pénzt ahhoz, hogy olyasmivel foglalkozz, amit szeretsz csinálni, hanem az egész, itt nincsen, hogy hétvége, vagy karácsony, vagy éjszaka, vagy nappal, hanem egyszerűen tök jó az egész, jó az élet. És ezt lehet, hogy tudatosan alakítottam ki, vagy úgy tűnik, de valójában azért nem, mert én úgy sodoroltam az árral, és improvizáltam. Mindig, amikor jött egy lehetőség, akkor próbáltam a legérdekesebb irányba menni. Nem hagytad, hogy azt mondják, hogy ezt nem lehet. Tehát hagytad, hogy hagyd mondják, de hogy nem. De igen, először ezt nagymamámmal éltem meg, mondja, igen, mama, úgy lesz, mert kerülni akartam a konfliktus, mert azt láttam, hogy meggyőzni úgyse fogom. Aha. Úgyhogy én végighallgatom, hogy mi az ő javaslata, ezt úgy beteszem a rendszerbe, elgondolkodok rajta, és utána a programot úgyis én fogom megírni. És ez azóta is működik. Aha. Wow. Ennél szürreálisabb hely, nem hiszem, hogy van itthon, hogy stadion, focipálya, Sirályok a focipályán, és mellette van egy olyan természeti érték, ami a Székesfehérvári Sóstó. De ez gyönyörű innen. És úgy alakították ki, hogy a madarak fészkelésének megfelelő szigetek legyenek, be lehet menni ott olyan kis lesekbe, és hát ez még az előtt készült, mielőtt mi belevágtunk volna ebbe a munkába. Azt kell látni, hogy ott van egy kisebb erdőfolt a szélén, a két nádas terület között, igen. És ez valójában egy kis apró domb is. És ez a domb lenne kihasználva arra, hogy a tanösvény, ami körbe megy, annak az egyik állomása gyakorlatilag az, hogy egy terepszint alatti folyosón bejutunk magába a lesbe, alagútba, igen, és azért, hogy a madarak abszolút ne legyenek zavarva. Az, amivel mi most gondolkodunk, hogy ilyen nagyon különleges leseket a víz alatt tudsz bevenni, detektív üveg, meg ott eszi előtted a halat 1 méterre a kanalasgém, arra ez a terület tökéletesen alkalmas, és hogy ennyire itt van a civilizáció tőszomszédságában, ezért meg nagyon különleges. Nem, ezt gondoltam, hogy így leveszem egy adott ponton, ja, és lesz a beszélgetés. Ja, értem, bocs, értem a kritikát, így a nem tudom hányadik percben, 8. percben. Nem csinálok úgy, minthogyha vékony lennék, mert tudom, hogy kövér vagyok, úgyhogy ezért ehhez képest viselem magam. Látod ezt a kis ikont? Ha erre rákattintasz, nem maradsz le a legfrissebb epizódokról. Csatlakozz a VMN YouTube csatornájához.